25 évesek lettünk, 25 éves lett a Közétkeztetők Élelmezésvezetők Országos Szövetsége. Az elmúlt években nagyon sokat erősödtünk szakmailag, bővült a tagság, nagyon sok tartalmas rendezvény van mögöttünk, egy nagyon erős multidisziplináris elnökség van mögöttünk, és azt gondolom, hogy az érdekképviseleti tevékenységünk is folyamatosan erősödött. Azt, amit jogszabályi háttérben igyekeztünk elérni, én azt gondolom, hogy jelentős részt teljesült is. Jövőbeni céljainkat tekintve azt gondolom, hogy a fenntarthatóság irányába kell folyamatosan haladnunk. Most már nem csak egészséges, hanem fenntartható közétkeztetésről kell beszélni. Ehhez szükséges, hogy megfelelő szakmai kapcsolatokat alakítsunk ki olyan szervezetekkel, akik ebben még jobban belásták magukat, illetve fogékonyságot kell találnunk a tagság, a közétkeztetés területén is erre. Nagyon sok munka van még, azt gondolom, előttünk, viszont egy nagyon erős csapat áll mögöttünk.